Szép jó reggelt kívánok! Augusztus 9-e a Magyarország-Finnország biciklitúrám 10. napja immáron. Litvániába értem tegnap délután, és ebben a kis shelterben az asztalon aludtam. Mondott kis esőt éjszakára, de úgy tűnik nem volt, max. Egy kis harmat. Ilyen 11 körülre ír esőt, és hát elég nagy eső fele haladok, ahogy néztem, tehát várható ma is, hogy nem napsütésbe, hanem vizes időbe tekerek. Hát majd meglátjuk, mi sül ki. Most éjszakát is még valószínűleg itt fogom már Litvániába tölteni, mivel hogy 220 kilométer körül lehet a lett határ. Na hát, folytassuk az utat, illetve hát előbb pakolok. Mégiscsak lehetett egy kis eső az éjszaka, mert hogy az útszélén a nyomvájukban volt pocsolya, ott ahol indultam. Na, hát itt is jó nagy pocsik vannak, de azért szárad az út, és megint egyre lapályosabb a táj, egyre laposabb. Nagyon enyhe hullámok vannak már, csak helyi látnivalók. Hát ha nem is pontosan azt a... Ja, de ezen keresztül fogok menni, igen. Vilkaviszkiz volt a város, amin keresztül mentem. És ugye a Kalinyingrádi határon fogok végigmenni. Szeszupé folyó. Elég sok ilyen lepukkant szociál házat lehet látni a ósdi csipkefüggönyökkel. És itt pedig ez lett az út, a jó kis aszfalt után, pedig hát az elején, amikor elkanyarodtam, 35 kilométert írt, hát remélem nem mind a 35, illetve hát a 35-ből már jöttem párat. Remélem azért valahol visszavált aszfaltra, mert különben nem is tudom, mit csinálok. Ja, és hát ez nem egy mezőgazdasági út, csak egy említésként, hanem két települést köt össze. Legalábbis ki volt írva 6 kilométerre a következő település. És jönnek is az autók. Szépen. Mint az állat. Azt hiszem visszafordulok, mert egész nap ilyen úton kéne mennem, ezen meg nem fogok haladni. Próbálkozom egy másik útvonalon. Hát ha arra normálisabb. Ja, és amit nem mondtam, hogy ott a fák mögött az már ugye Kalinyingrád, tehát annyira közel vagyok itt a határhoz. Térkép szerint már ezek mögött a fák mögött az ott már Oroszország, Kalinyingrád.
és haladok visszafelé ezen a kellemes sóderes úton. Próbálok valami aszfaltozott utat találni, hogy folytassam az utamat. De azért mindjárt leellenőrzöm majd, mennyit kellett volna ezen menni. Úgy látom, ez itt normál módja a közlekedésnek, hogy ilyen utak vannak. Mikor átjöttem, csodálkoztam is, hogy nagyon sok litván autónak tiszta pora a hátulja, hát most már értem, hogy miért. És úgy is közlekednek ezeken az utakon, mint hogyha autópálya lenne. Akkor a tempóval. Azért mutatom, hogy hogy folytatódik az aszfaltút. Milyen aszfaltút lesz ebből a Kavics útból. Na szóval, pont 33 kilométert kéne ilyen kavicsos úton mennem. Az úgy beletelne 4 órámba, ha nem esek szét útközbe. Hát ezt most kihagyom, így elég volt ennyi az orosz határból. Másik útvonalat választok. Na, azért megnéztem még, hogy az biciklis útvonalnak jelölje, és igen, hát nem tudom, milyen bringával lehet elmenni azon az úton. De biztos nagyon szupi. Nekem állandóan megsüllyed a kerék. 3-4-szer nehezebb tekerni, mint itt az aszfalton. Cserébe nem is megy. Na, az ott a távolban az Oroszország, Kalinyingrád. Átjöttem egy párhuzamos, vagy hát nem is párhuzamos útra, mert eléggé elmegy más irányba, de legalább gyorsabban lehet haladni. Szóval, hogy mennyire általános ez a sóderes út. Itt ugye útjelző tábla és sóderes út vezet az adott településre. Őz megriadt tőlem. Egyébként eddig egy kivételével az összes leágazó út az kavicsos volt, szóval aki Litvániába tervez biciklitúrázni, az műholdképen nézze meg tüzetesen, hogy milyen út az, amire vinne a navigációja, vagy a útvonal terve, mert meglepetések érhetik. Ott meg jók. Sakjai településére érkeztem. És van bicikliút. Főtér. És itt meg valami tav. Szóval egy ilyen maximálba bevásároltam az előbb 100 méterre innen. Érdekes, hogy 2 is van. Ilyen közel. Így most van vizem. Elfogyott, vagy az elfogyóban lévő kolbászt is pótoltam. Megvettem kis rákcsát is. És biciklista turisták. Hey! Hello!
És erre is vannak gólyák. Ott van 2 a mezőn. Motoros rendőrök ott mennek. Motoros rendőr előzött meg az előbb. Nemunas nevű folyó. Hát ez nem kicsi. Jurbarkasz volt a település, amin átkeltem. Úgy látszik, hogy az időjárás előrejelzés nem volt teljesen pontos. Ugyanis 10 órától esőt mondott. Nem bánnám, ha később is megúsznám. Tőlem balra azért csúnya idő van. Itt meg süt a nap. Meg többé-kevésbé tiszta az ég. Gólyák. Megint módosítani kellett az útvonalon. Aszfaltból megint átment a út Kavicsos útba. Kezdem a logikát látni mögötte, ami hiába útnak van jelölve, de fehér színű út, az valószínűleg Kavicsossá válhat. Az érdekes az, hogy ehhez az úthoz képest, amin most megyek, azon volt a főúttábla, és erről az útról volt elsőbségadás kötelező is, de ez meg aszfaltút. Na tehát így egy kicsit hosszabbra terveztem az útvonalat, de próbáltam sárga utakon tervezni. Ja, természetesen amíg ott próbáltam volna tervezni, leszakadt az ég, hatalmas zuhé volt, de hát nem azt kameráztam, nem gyorsan elraktam a napelemet, magamra ráncigáltam a száraz ruhát, ami elő volt, illetve a esőruhát, olyan erővel verte a telefont is a eső, hogy gombnyomásnak érzékelte, így nem tudtam csinálni semmit, csak álltam ott az autóban. Na hát, lássuk a módosított útvonalat. Na hát, sokkal tisztábbnak tűnik már az ég. Azért alvóhelyet lehet itt is találni. Egy előnye volt ennek a zuhénak, hogy egyenlőre nem nyikorognak a kerekek. Kimosta a port valahonnan. Itt csak eddig volt eső, itt szárazak az utak, meg a földek is. Csak ott volt zápor, úgy tűnik. Mondjuk itt is kicsit vizes. Aupis. Itt volt a útvonalpont, amit beállítottam. Hál' Istennek eddig aszfalton jöttem, remélem ez az út se fog, ugye most el kellett balra kanyarodnom, remélhetőleg ez az út se fog átmenni földútba, ilyen homokos sóder útba, mert az elég szarja, és a változatosság kedvéért esik az eső. Igaz, legalább nem zuhog egyenlőre.
Na, úgy tűnik nem csak sóderes utak vannak, hanem autópálya is van. Erre azért nem fogok fölmenni, de megy vele párhuzamosan egy út, reméljük az nem sóderes. És szépen kisütött a nap megint. Megint egy kis erdő. És ismételten esik az eső, közben süt a nap. Megint buszmegálló a menedék. Kint ugye a napsütés ellenére meg esik az eső, de legalább eszem egyet. Megtöltöm a telefont. Stopp van a vasúti átkelőnél, és az összes autós meg is áll a stop táblánál, úgyhogy nincs rendőr. Érdekes. Jó nagy melegek lehetnek errefelé. Ilyen nagy ventilátorokat kellett beszerezniük. Errefele talán kicsit több már a szép házikó, de azért akadnak ilyen lepukkantak is. És milyen jó lakó busz megálló. Ebbe egy kisebb csoport is meg tudna aludni. Errefele azért kezd kicsit szebb lenni az ország, úgy néz ki. Nem a legelőnyösebb oldalát ismertem meg először. Hát arrafele nagyon olyan szegénység, reménytelenség, jeleit mutatta az a tájegység. Itt meg azért kezd egy kicsit rendezettebb lenni. Na. Ez valami iskola lehet itt. Elmében vagyok. Nagyon kellemes parkkal kezdődött a város. Még a lakótelepi házak is szépen föl vannak újítva. Meg ami lényeges, hogy errefele az autópark is új és nem olyan lepukkant, mint volt ott a határ közelében nagyon sokáig. Gimnázium, és ott az óvóhelyjelzés is. És ilyen szép bicikli gyalogúttal örvendeztettek meg. Rázni ráz, de azért van. És vége van a bicikli útnak. Na hát akkor visszatolok a előző lehajtóig. Ez a rész ez már kifejezetten tetszik. Nagy vihar lehetett erre, mert egy csomó fa van kidőlve. Jaj.
Ez már sokadik ilyen legurulok és fölmászok Kelmé óta. Ez még nem is olyan nagy. Laposodnak a hullámok. Megint egy regionális park. Még max 11-12 kilométert. Ott lesz egy útvonal pontom, és úgy tűnik, hogy talán lesz ott valami hely is, ha addig nem találok, aztán valahogy letáborozok. Azért így estére szépen süt a nap. Éjszakára, hajnalra eső várható, és mivel nem volt nagyon más opció, így ezt a autópálya felüljáró vagy híd alatti helyet találtam meg magamnak, itt fogok aludni. Remélem nyugis éjszakám lesz. Aztán reggel folytatom. De egyenlőre pihengetek még.